Kezdeném azon, hogy Verespatak az Erdély érchegységében található, egy elég eldugott helyen, és a 90-es évek közepéig gyakorlatilag a kutya sem hallott róla. Igazából két szakmai körben volt ismerős, a geológusok, illetve a történészek számára. A geológusok számára azért, mert ugye a híres arany négyszögbe fekszik, és híres aranytartalékai vannak, amit már 2000 éve ismernek. A történészek számára pedig azért, mert a legrégebbi dokumentált írásos dokumentummal igazolt a település Romániába. Albinus Major néven Krisztus után 131-ből származó szerződés, az úgynevezett viasztábla alapján azonosították be. Egy nagyon ősi aranybányász település, ahol már a rómaiak is bányáztak, jelenleg is 2000 éves kalapáccsal, vésővel kiásott római tárnákat lehet látogatni a településen. Az arany és maga a bányászati szakma nagyon sokféle, sokszínű népcsoportot vonzott ide. Szászokat, magyarokat, románokat, zsidókat és sorolhatnánk tovább. És kialakult egy annyira multikulturális közösség, amelyet most ugye egyre inkább divat emlegetnünk. Viszont itt egy reális ilyen közösség volt, bár a kommunizmus bányászott ezt a közösséget gyakorlatilag megsemmisítette, tehát mondhatjuk elrománosította. De ennek a multikulturalitásnak a nyomai az épületekben és a település arculatában mai napig nagyon szépen visszaköszön rá. A képen látható jellegzetes magyar bányászház az egyik műemléképület Verespatakról, amelyhez hasonlóak tucatszámra találhatók a településen. És hogy lássuk, hogy miért fontos ez a település, talán kicsit magyar szempontból is. Ott van egy másik kép, ugye egy sírfelirattal, amely bizonyítja azt, hogy igenis nagyon sok magyar élt ezen a településen. Az 1910-es adatok, népszámlálási adatok szerint még a településnek a fele magyar volt. Mára 101 néhány magyar él a településen, akik magyarnak vallják magukat, viszont hozzá kell tennünk azt, hogy beszélni már vagy nagyon nehezen, vagy egyáltalán nem beszélnek magyarul. Viszont a nevük és az úgymond nemzeti öntudatukban még magyarok, illetve ugyanez a helyzet a németekkel is, így sorolhatnánk tovább. A Verespatak a modern világ számára, mint mondtam, egy félreeső helyen található, és a kommunista rezsimnek a nagy ipari bányászata rányomta a bélyegét a településre, és komoly szociális, környezeti és esztétikai sepphelyeket visel magát. Ez a település látható a háttérben a megrongált hegyek. Ezért ez a település igazából nem tudott felvirágozni a rendszerváltás után. És most Verespatakon megjelent, ugye nem most, hanem 95-ben a Rosia Montana Gold Corporation, amely egy óriási bányát szeretne itt megvalósítani. Gigantikus bányatervet hoztak létre, amely kezdetektől fogva számos problémát vetett fel, úgy környezeti, műemlékvédelmi, jogi és emberjogi, gazdasági, sőt erkölcsi szempontból. Nézzük is, hogy nagy vonalakban, hogy melyek ezek a problémák. Maga a bányaterv 1258 hektárnyi területet érintene, 235 hektár erdőt kell írtani, 4 hegyet akarnak külszíni fejtéssel eltüntetni, tehát ahol most 4 hegy van, a projekt 15 éve után 4 kráter lenne. Az üzemeltetés alatt 215 millió tonna ércet dolgoznának fel, 200 000 tonna cianid felhasználásával, és hogy legyen egy összképünk, jelenleg
egész Európában az egész bányászat kb. 1000 tonna nátrium-cianidot használ, a Verespatakon viszont 13-szor ennyit akarnak, évi 13 000 tonnát. És akkor most hozzáfűzném azt is, hogy hiába beszélünk ciánkoncentrációról, mert a józan paraszt is tudja, hogy a pálinkából, ami 50 fokos, ha hozzáöntünk még vizet, akkor lecsökken a szeszfoka, ugye? Tehát a ciánnak is nagyon egyszerű a koncentrációját lecsökkenteni, vizet adunk hozzá. Tovább ember. Mi is az a cián, hiszen annyira tém, amikor Verespatakról szó kerül. Maga a ciángyök egy vegyértékű negatív összetett gyök, egyetlen szén és nitrogén atomból áll. A szabad cián vegyület, ugye két ciángyök összekapcsolódása által egy keserű mandula szagú, színtelen gáz, nagyon mérgező és gyullékony. Ennek a gyöknek a hidrogénnel való kapcsolódása által jön létre a hidrogén-cianid, amely gyakorlatilag a zsidók kivégzésére használt második világháborúban ciklon B hatóanyaga, vegyi fegyvernek számít és nagyon-nagyon mérgező, 1 mg per testsúly-kilogramm a letális dózis, tehát hogyha én vagyok 50 kg, 50 mg ciánnal engem meg lehet ölni. A bányászatban általában nátrium-cianidot használnak. Ezzel az a gond, hogy már a levegőben található vízpárából és széndioxidból keletkező szénsav hatására is gondolnak, és hidrogén-cianid felszabadulása kísér, tehát olyan gáz szabadul fel, amivel annak idején a zsidókat a gázkamrában kivégezték. Vízzel érintkezve a nátrium-cianid szintén veszélyes, hiszen cianid ion keletkezik, vagy hidrogén-cianid fejlődése közben bomlik, és 50-60 mg cianid is megöl egy ember. A Verespatakot körülbelül 4 hegedű robbantásokkal és külszínfejtések teljesen eltüntetnék, és helyettük kráterek maradnának. A technológiai folyamatból kikerülő, apró szemcsésre összezúzott és nem csak ciánkomponensekkel, hanem nehézfémekkel terhelt 215 millió tonna hulladékot egy 185 méter magas kőgát mögé helyeznék el. Megjegyzem, hogy 185 méter magas völgyzáró gát jelenleg Romániában nem létezik. Az agytározó helyen most, ebben a völgyben van egy település, Szarvaspatak, Verespatak községhez tartozik, templomokkal, házakkal, temetőkkel, halottakkal, emberekkel, akik ott élnek, és nem akarnak elmenni. Aki el akart menni, az már elment. Ezeket az embereket kilakoltatással fenyegeti ez a bányaprojekt, illetve ennek a településnek teljesen el kell tűnni, hiszen ezt a völgyet, amit látunk, ezzel a nehézfémekkel és ciánkomponensekkel terhelt zaggyal akarják elérni. Verespatak, mint említettük, hogy egy nagyon régi település, és úgy gondoljuk, hogy a történelmi, kulturális és építészeti öröksége egyedi és felbecsülhetetlen érték, amelyet szintén veszélyeztet, illetve nagy részben megsemmisíten a bányaprojekt. Úgy gondoljuk, hogy bármilyen projekttel állnak elő, hiszen született egy örökségmentesítési terv a területre, egy 1258 hektárnyi bányaterület kellős közepén, a napi 10 tonna dinamittal robbantják a kőzetesteket, és a kőzetek 150 tonnás tehertékocsikkal hurcolják, képtelenség megvédeni a műemléki épületeket. Megmutatom ezt térképen, hogy van elképzelve. Itt látszik a bányatervnek a térképe. A barna foltok fenn a sarokban, az a 4 kráternek a helye, amely most 4 hegy, és köztük található az a kicsi sárgás rész, az a mostani település. Tehát úgy kell elképzelni, hogy a műemléki épületek, a templomok, a
temetők és a lakóházak ebben a kicsi központi területen fekszenek, ahol körülöttük robbantják majd a hegyet. Képtelenség itt megőrizni egy 300 éves vagy 200 éves műemléképületet. És ki is ez a vállalkozó, aki ezt a projektet kitalálta? Ez a Gabriel Resources RT, amely a mályatervet kitalálta, és a Rosia Montana Gold Corporation-nek a főrészvényes a román állam mellett. Eddig semmiféle bányászati tevékenységet nem végzett. Kifejezetten erre a projektre hozták létre, és egy olyan céghálózaton keresztül, amelyek különböző adóparadicsomokban székelnek, tehát úgymond fantomcégeken keresztül, és magyarán senkit nem lehetne felelősségre vonni, kártérítésre kötelezni, ha valami gond történik. Hiszen egy ilyen típusú cég egy nap alatt eltüntethető. Emlékezzünk Nagybányára, egy hasonló eset volt 2000-ben, amikor 100 000 köbméter cianiddal és nehéz kémekkel szennyezett víz ömlött a mellékfolyón keresztül a Tiszába. A magyar állam károsultként 30 milliárd forint kártérítést igényelt. A céget felszámolták, eltüntették, megléptek a kitermelés használva, és a Magyarország is nem csak, hiszen Romániában is szenvedtünk tőle károkat, az emberek maradtak a kárral, és a saját munkájukból, illetve adó pénzükből kellett ezeket megtéríteni. Most már összehasonlításképpen Verespatakon a 185 méteres gát mögött 100 millió köbméter hasonló anyag lenne távol. És akkor lássuk, hogy mi ebből a haszna a román államnak is közvetve, ugye nekünk román állampolgároknak, hiszen a román állam a Midwest Déva a bányavállalaton keresztül részes ennek a projektnek, a Rosia Montana Gold Corporation-nek. Névlegesen 19,31% részesedése van, és pedig úgy, hogy átadta az ő területén található mindenféle bányászati üzemet, területet, stb. És ezt felszámolták neki 19,31%-ra. Csak hogy valójában a Rosia Montana Gold Corporation már kétszer tőkét kellett növeljen, hiszen elfogyott a pénze, amit gyakorlatilag a tőzsdéről szivadt önmagába. Az állami vállalatnak nem volt pénze a tőkenöveléshez, így a ráeső részt szintén a Gabriel biztosította a kölcsönként, és jelenleg ott állunk, hogy a román állami vállalat részesedése 0,02% a projektben, másképp mondva 40 millió dollár adósságot halmozott fel a Gabriel cég irányába. És amit mindannyian láttunk, gondolom, de mindenképpen érdemes megemlíteni, hogy Romániában a sajtótermékeket az RMGC, aki nem akar eladni semmit, sem üdítőt, sem kiflit, semmit, reklámoz minden újságban, minden tévében. Ugye ez mire jó? Próbálja maga a projektnek az arculatát kicsit tisztára mosni, amely nélkülözhetetlen ahhoz, hogy egy hallgatólagos vagy akár nyílt politikai támogatást élvezzen a projekt ahhoz, hogy beinduljon. És ezek a reklámok nap mint nap próbálnak ránk hatni. Egyetlen hozzáfűzni való van, ők azt mondják, hogy 6000 munkahelyet teremtenek Romániában, ezt mondja a reklám. És ha megnézzük a dokumentációt, a környezetvédelmi minisztériumnak a honlapján, a hivatalos dokumentáció, valójában 600 munkahelyről van szó, nem 6000-ről. Ez már mindent elmond a reklámnak a szavahihetőségéről. És egy költői kérdés, ha a bányaterv annyira tiszta, jó és legális, mint amennyire hirdetik ezek a reklámok, akkor miért van szükség reklámozni? Tehát nem akarnak semmit eladni nekünk. Érdekességként mondom, hogy az elmúlt 2 évben
12 millió eurót költöttek reklámra, ez a bányász cég. A bányaprojekt terve már a kezdetek óta egy helyi ellenállásba ütközött. A helyi lakosok, akik ellenezték a projektet, nem akartak elmenni, nem akarták a házaikat odaadni, nem akarták a területeiket, a gazdaságaikat odaadni, vagy a halottaikat kiásatni a sírokból. Létrehoztak egy egyesületet, ennek neve Alburnus Major, település régi római kori nevéről, és szerveződni kezdtek, és mai napig igazából ez az egyesület fogja össze, ekkörül tömörül az egész Mentsük meg Verespatakot mozgalom. És Verespatak lakosai egyértelműen két pártra oszlottak. Úgy kell ezt elképzelni, hogy Verespatakon van két kocsma, az egyik a bányapárti, a másik a bányaellenes. Én amikor első alkalommal mentem be az egyik ilyen kocsmába, nagyon meglepődtem, mert nem tudtam, hogy ez így működik. És amit leültünk az asztalhoz, odajöttek a fiatalok, körbeálltak, akik épp a kocsmában voltak, és megkérdezték, de pátják Újést. És akkor már kapcsoltunk, hogy hoppá, itt vagy bányaellenesek, vagy bányapártiak vannak, de most mi a jó válasz? Elég kellemetlen. Jó válasz sikerült. Volt 50% esélyem, és jó választ adtam. Viszont elég durva, hogy idáig fajult a helyzet. De mi a probléma? A bányaprojektet nem lehet megvalósítani, amíg ki nem ürítik Verespatakot, illetve Szarvaspatakot, amit mutattam, hogy az ülepítő helyén fekszik. És azok a fránya emberek sehogy se akartak elmenni, ugye 10 éven keresztül mindenképpen próbálták őket elüldözni, vagy lefizetni, vagy megvenni, vagy jó ajánlatokat tenni, de nem akarnak elmenni. Ezért durva módon, számomra nagyon durva módon született egy törvénykezdeményezés, amely tavaly átment már a szenátuson, és a képviselőház asztalán van, és ők hozzák meg a végső döntés róla. Ez arról szólna, hogy módosítanák a bányászati törvényt olyképpen, hogyha nekem, mint bányavállalatnak van egy kitermelési koncesziós szerződésen egy altalajkincsre, de a felszínen van valaki, akinek ott van egy háza, van egy termőterülete, vagy van egy gyümölcsöse, vagy bármi, és az nekem az utamban áll, akkor én őt kitelepíthetem az állami végrehajtó szerveken keresztül. Tehát ilyen kérem szépen Afrikában sincsen, Romániában tavaly átment a szenátuson. Reméljük, hogy a képviselőházon nem ér. A másik nagyon fontos akadálya a bányaprojektnek, 4 hegyet szeretnének kibányászni, mint említettem, csak hogy ezek közül 2, a Kérnyik és az Orján műemlékvédelmi, országos érdekeltségű műemlékvédelmi terület, és a törvény kimondja, hogy ezek az ilyen területeken bányászati tevékenységet folytatni tilos. Tehát gyakorlatilag 2006-tól 6 éven keresztül úgy folyik az engedélyeztetési folyamat, tologatjuk jobbról balra és balról jobbra, hogy az egész dokumentáció illegális, és arra várunk, hogy valahogy ezt a két hegyet mentesítsék már a védettség alól, hogy ne legyen illegális kiadni a környezetvédelmi engedélyt. És akkor mi történik? Tavaly a Kulturális és Örökségvédelmi Minisztérium alárendeltségébe tartozó igazgatóság kiállította Kérnyik helyre a régészeti mentesítési bizonylatot, és emellé még született egy úgymond örökségmentesítési terv, amelyhez csatoltak egy 70 millió dolláros megállapodást az RMGC és a minisztérium között. Ami arról szól, hogy az RMGC, hogyha minden engedélyt megkap, akkor majd fizet 70 millió dollárt a Kulturális Minisztériumnak, amit ő majd műemlékvédelemre küldhet, persze nem Verespatakon, ahol ő gondolja. És miért olyan durva ez a mentesítési bizonylat? 2003-ban az RMGC
minden engedély nélkül már nekiálltak Irmik-hegyet elbányászni, mert ugye, hogyha felrobbantjuk a védett területet, akkor már jog szerint nincs mit védeni, és akkor nem akadály. Csak hogy ezt az Argunus Major helyi szervezet nagyon gyorsan észrevette, és feljelentés által leállították ezt a folyamatot. Csak hogy 2004-ben, rá egy évre, az akkori Kulturális és Örökségvédelmi Minisztérium kibocsájtotta a mentesítési bizonylatot, ami azt jelenti, hogy lehet így bányászni fiú. Nem volt másmit csinálni, mi bepereltük ezt a határozatot, és 3 év pereskedés után 2007-ben a Brassói Törvényszéken felsőfokon megnyertük. Nem volt könnyű, egy nagyon költséges dolog, és nagyon sok szakmai munkát igényel, de megnyertük ezt a projektet. Tavaly ismét kibocsátottak egy ilyen engedélyt. És akkor lássuk, kik is ellenzik ezt a bányaprojektet. A bányaprojekt ellen felemelték már szavukat és állásfoglaltak a történelmi egyházak, magyar és román egyházak egyaránt. A Román Tudományos Akadémia hivatalosan állásfoglalt a projekt ellen. Több mint 1000 tudós és kutató a világ minden részéről. Az ICOMOS, amely a UNESCO műemlékvédelmi világszervezete. Számos romániai és külföldi civil szervezet, és persze a magyar állam, aki már a tiszai ciánkatasztrófa által tudja, hogy mit hozhat neki egy ilyen projekt. És itt néhány kép a civil tiltakozásokról. Ez a Lingoule plakát nagyon érdekes, ez akkor történt, amikor Băsescu elkezdte direkt módon támogatni a projektet. El is mondom, hogy mi lehet ennek a hátterében. Nagyon érdekes módon az államelnökünknek a választási kampányát ugyanaz a PR cég bonyolította le, aki az RMGC-nek a PR-ját készíti. Innen tovább persze csak spekuláció, de már ez is sok mindent elmond. És mint ahogy említettem egy példát, civil szervezetek számtalan törvényszéki eljárást kezdeményeznek, és többet felsőfokon is megnyertünk, csak hogy, mint az említett példával is szemléltette, általában a hivatalok ezt ismét kibocsátják, és megint kezdődhet előről a pereskedés. Csak egy kis következtetés. Verespatakra tervezett aranybánya sohasem valósulhat meg, amíg Románia jogállamhoz illően biztosítja minden egyes állampolgára számára az alkotmánya által szavatolt emberi jogainak tiszta és egészséges környezethez, közérdekű információkhoz, döntéshozatali részvételhez, kulturális örökségünkhöz, a magántulajdonhoz és a szabad vállalkozáshoz. Miért fontos nekünk ismerni ezt az egész problémát, amit röviden vázoltam? A végső döntés szakmai és politikai vonalon fog történni, de elárulhatom, hogy inkább politikai vonalon, mint szakmai vonalon, hiszen a szakmai síkon a Verespataki projekt igencsak inog, ezt támasztja alá a sorozatban megnyert törvényszéki eljárások. Viszont politikai síkon nagyon-nagyon erős támogatottságnak örvend, gondoljunk arra, hogy például a tavaly maga az államelnök ment le a kis helikopterével Verespatakra kampányolni a projekt beindítása mellett. Viszont én úgy gondolom, hogy mindannyiunk felelőssége, hogy a politikusaink jó döntéseket hozzanak. És itt nem csak Verespatakról, hanem általában beszélhetünk, hiszen a politikusoknak mindig szükségük lesz a szavazatainkra, és ha a szavazatainkat akarják, akkor meg kell hallgatniuk a véleményünket és, illetve a kéréseinket. Ezért nagyon fontos az, hogy tájékozódjunk, tájékoztassunk másokat is, illetve a jelenleg döntési helyzetben lévő politikusainkhoz forduljunk és merjünk tőlük kérni. Hiszen
Itt kiemelném azt is, hogy nekünk, erdélyi magyaroknak most nagyon lépéskényszerben vagyunk, hiszen két olyan minisztérium van az RMDSZ vezetése alatt, amely gyakorlatilag nélkülözhetetlen a bányaprojekt engedélyeztetése szempontjából, hiszen az RMDSZ a Kulturális Minisztérium, akitől kell az a két aláírás, hogy a hegyet mentesítsék, illetve az RMDSZ a Környezetvédelmi Minisztérium, aki ki kell állítsa a környezetvédelmi engedélyt. Ezután kerül a projekt a kormány elé, aki egy kormánydöntés által jóváhagyja vagy elutasítja a projektet, viszont kormányon is van az RMDSZ. Én röviden azt hiszem, felvetettem a problémát, javaslom, hogy vágjunk bele a filmbe.